kerületi értéktár kezdi meg a működését hamarosan itt a 18. kerületben is. Vendégünk a stúdióban Heilauf Zsuzsanna, helytörténész, a Tomori Lajos pedagógiai és helytörténeti gyűjtemény vezetője és a bizottság tagja, és Kardos Gábor képviselő, a bizottság elnöke. Üdvözlöm Önöket! Mert hogy hozzátenném azt, hogy a bizottsági formában fog működni az értéktár, majd erről is lesz néhány szó. Mielőtt ugye a szervezeti formáról beszélnénk, ugye helytörténeti munka eddig is folyt a kerületben, az értéktár mennyiben jelent majd más munkát szakmai szempontból? Igazság szerint én úgy gondolom, hogy ez a kettő összefügg, és az egymás munkáját is tudja talán segíteni. Sok helyen működik már egyébként értéktár, vagy ilyen értéktári kezdeményezés az országban. Próbáljuk majd a jó megoldásokat átvenni, és én úgy gondolom, hogy nagyon sok minden olyan lehet az értéktár része, amit tárgyasult formájában nem lehet egy gyűjteménybe bevinni, de számon tartani, részben eddig is számon tartottuk, vagy eddig nem volt igazán lehetőség ezek számon tartása és közzétételére. Tudjuk ezt egy kicsit konkretizálni, ugye, mert maga az értéknek a fogalma is olyan nehezen pontosítható, ugye joggal mondjuk azt, hogy mindenki mást ért érték alatt. Milyen területen keresik az értékeket? Művészeti területen, turisztikában, környezetvédelemben, vagy milyen területen kell ezt elképzelnünk? Szerintem igazság szerint minden olyasmi érdekes lehet, ami a helyi közösségnek, az itt élőknek fontos, és kimondottan területi jellegű ez az értéktár, és fölfelé menő rendszerű. Tehát létezhet olyan kerületi települési érték, amit a bizottság működése során olyannak ítél, ami mondjuk budapesti szintű, és tovább küldi a Budapesten működő értéktárba, ott pedig, hogyha úgy ítélek, akár az országos értéktárba. Beszéltünk arról, hogy akár Marinéni lekvárja, vagy egy helyi csokoládé, itt jön a karácsony, ugye, helyi csokoládék készítő tevékenysége is lehet olyan értékes, hogy érdemes számon tartani. De igen, egy helyi művész munkássága, egy olyan környezetvédelmi tevékenység, amiről jó együtt és egy meghatározott csoportosítás szerint tudomást szerezni, illetve közzétenni a közösség számára. Itt most egy nagyon komoly gyűjtőmunka következik, aminek a során feltérképezi a bizottság azt, hogy miért érdemes a 18. kerületre odafigyelni. Hogyan tudja majd a kerület hasznosítani ezt az ismeretanyagot, ami összegyűlik majd itt az idők folyamán? Hát itt ebben a stúdióban már 2011-ben is beszélgettünk róla, és a városképben is megjelentettük az akkori időnek megfelelő döntési fázisoknak megfelelő tartalmi anyagot, ami úgy szólt, hogy képviselőként a Bókai területre szűkítve, képviselői területemre szűkítve javaslatot tettem a képviselőtestület felé, amit támogattak bizottságok, képviselőtestület, városvezetés, hogy hozzuk létre egy kerületi értéktárat. Konzultáltam Zsuzsáékkal, konzultáltam a helytörténészekkel, az akkori általam ismert, nagyon fontos személyiségekkel ezen a téren, és mivel elindult a szervező munkacsoportban egész nyarat, akkor az egész 2011-es nyarankat végig dolgoztuk, benne volt a munkacsoportban építész, egyháztörténész, művész, meceratúra, hogy nem menjek messzire, mert az is nagyon fontos téma. Helytörténészek voltak benne, és egy nagyon komoly anyagot leraktunk a polgármester asztalára. Ebben nagyon sok témát megemlítettünk, mit szeretnénk kezdeni. Ebben benne volt az értéktár, kulturális értéktár, épített örökség és kulturális örökségnek a megőrzésére helyet biztosító, keretet biztosító értéktár. Benne volt a helytörténeti gyűjtemény elhelyezésének lehetséges formája, módja, helye. Ez a Herik Kisvilla, és egyik legfontosabb tevékenységünknek azt érzem, és pontosabban egy eredményünknek azt érzem, hogy egy nagyon-nagyon remek építészcsapattal kidolgoztuk ennek a helytörténeti gyűjtemény elhelyezésének módját, lehetőségét építi ezen a Herik Kisvilla. Reményeink szerint idén már azt kell mondanom, hogy építkeznünk kellett volna egy sikeres pályázat esetén. Ebben az esetben viszont ez az óriási anyag, amit kerületünk helytörténeti gyűjteménynek vezetői, tagjai, munkatársai és az elmúlt évtizedekben civil szervezetek összegyűjtöttek, megőriztek, megóvtak, bemutatásra alkalmas formában megóvtak a jövő számára, tehát jelen nemzedékének és a jövőnek, azok el tudtuk volna helyezni ebbe az épületbe. Most ez a mostani lehetőség, amivel a kerületünk is élt, ami azt jelenti, hogy törvényi háttér van ma már, tehát parlamenti döntés van. A 2012-es év 30. törvény, ami a nemzeti értékekről és hungarikumokról rendelkezett. Törvényi háttér van, hiszen ennek a
megoldási formáit ki kell dolgozni, működtetéséről gondoskodni kell, ezt egy kormányrendelet szabályozza 2013-ban, és ezért májusban 2013-ban döntött a képviselőtestület, hogy él ezzel a lehetőséggel, nem csak egy egyszemélyes felelős vezetőt nevez ki, vagy bíz meg, hanem egy bizottságot hoz majd létrehozza. És ez most itt az őszi testületülésen testültött oly módon, hogy bizottság formában képzeli el és javasolja a városvezetés. Ez egy 3 tagú bizottság lesz, tehát a nemzeti értékek és hungarikumok mentén megfogalmazott értékek mentén, megfogalmazott kategóriákban gondolkozva neki állunk annak a munkának, aminek már nagyon sok évtizede nekiálltak itt a kerületben. Mi, ahogy tetszik, ezzel a keretet adó környezettel, jogszabályi környezettel kvázi keretet adunk mindannak a munkának, amit eddig nagyon sokan elvégeztek. És keretet adunk annak a munkának, amit még el kell végezni, hogy a következő jelen nemzedéke és a következő nemzedéke, hát bizony álljon oda, és dolgozzon érte, nagyon sokan jelentkezzenek a kerületből, itt elsősorban Zsuzsa után el kell mondani, tehát itt helyi történeti oldalról jelentkezzenek, nagyon sokan mit szeretnének bemutatni, mi az, ami számukra értékes és fontos. Jelentkezzenek nálunk, jelentkezzenek a helytörténeti gyűjteménynél, akár nálam is. Így kell elképzelnünk a munkát konkrétan? Így kell elképzelni, egy folyamatos munkát. Igen, tehát a bizottság várja az itt élők, vagy valahogy itt élők, vagy itt dolgozók javaslatait. Bárki javasolhat számunkra. A mi e-mail címünk is szabadon rendelkezésre áll, telefonon ugye a gyűjteményt viszonylag azért egyszerű elérni, akár személyesen is, és vegyük először számba, hogy mindenkitől írásbeli, ha lehetőleg írásbeli javaslatokat szeretnénk kérni, de egy telefonos segítségnyújtással, tehát hogyha valaki úgy érzi, hogy előzetesen szeretne segítséget kapni abban, hogy pontosan akkor ezt hogyan kéne megfogalmazni. Itt elsősorban most számbavételről lenne szó. Tehát arról, hogy vegyük ezeket az értékeket számba, döntsük el, hogy mi az, amit mindenképpen a közösségnek meg kell ismernie, és úgy gondolom, hogy erre mind a saját, mind valószínűleg a település honlapján tudnánk olyan felületet nyújtani, ahol mindenki más számára is ez elérhető lenne, és szerintem nagyon sok mindenre lehet egy ilyen számbavételt használni, a megismerésen túl, akár egy későbbi vetélkedő felnőtteket, gyereket megmozgató vetélkedő, akár csak arra, hogyha szeretnék valami igazi különlegességet mondjuk karácsonyra, akkor kik azok a helyi termelők, akiket utol lehetne érni, hiszen ott dolgozik 3 utcányira tőlem, csak hát szegénynek sem lehetősége nem volt arra, hogy így marketingben megismertesse magát a közösséggel, nem jártam én soha arra, pont 3 utcával arrébb. Erre is jó, és én úgy gondolom, hogy ha beindul a következő nagyobb uniós pályázati fejlesztési szakasz, ahol például a kisvállalkozásoknak kutatásfejlesztés nagyon sok területen lehet majd pályázni. Lehet, hogy lesznek olyan pályázatok, amikor igenis jó, hogy már csak elő kell kapni egy listát, csak számba kell venni, nem akkor kell elkezdeni mondjuk keresni ezeket az értékeket. Illetve, hát én úgy gondolom, hogy ez egy folyamatos munka lesz, tehát most összegyűjtjük, aztán majd 15 év múlva megnézzük, hogy mi maradt, hanem abban reménykedünk, hogy ezt folyamatosan lehet majd gyűjteni, számon tartani, bővíteni, gondozni. Tehát akkor még egyszer összegezve, hogy nem arról van szó, hogy összehordunk mindent egy helyre, hanem megnézzük, hogy mi található otthon, saját gyűjteményben, illetve hát ugye olyan dolgokról is van szó, amik nem gyűjteményben való. Örökség, vagy akár a turizmusban található, vagy mondom, egy ilyen speciális díszműkovács, az legalább olyan értéket képvisel az ő tevékenysége, mint egy kéztárgy, amit tényleg fizikailag arrébb lehet tenni, vagy akár az épített örökségünk. Itt felmerül, bocsánat, csak egy kérdés, ez mind a kettőről szól, hogy magának az ismeretanyagnak a feldolgozása, ugye, hogy itt akár, hogyha mondjuk egy díszműkovácsról van szó, nyilván le lehet fényképezni a munkáit, de akkor itt készülnek videók, interjúk, vagy hogy történik ez? És azt is kérdezem, hogy hol gyűlik össze majd ez az ismeretanyag, hol lesz hozzáférhető, tehát aktában, interneten, polcon, vagy hogyan lehet majd ezt megkapni? Természetesen a gyűjtemény vezetőjeként nagyon örülök mindennek, amit helyben is hoznak nekünk, és úgy gondolják, hogy ránk bízzák, de igenis videó, igenis interjú során, vagy fotóban, rövid leírásban,
Lehet, hogy lesz olyan érték, aminél azt kéri esetleg a tulajdonos, hogy azt mondjuk ne tegyük közzé, hogy ez pontosan hol van, de tartsuk számon. Tehát létezhet olyan lista, ami mondjuk első körben nem teljes egészében publikus, egyszerűen csak az értéknek, tehát hogy ugye ez bocsánat, a rablóknak csináljunk mondjuk egy olyan listát, hogy akkor most melyik házba kell elmenni, hiszen ott például ilyen tevékenység vagy ilyesmi folyik. És én úgy gondolom, most indul ez a kulturális közfoglalkoztatás program, amiben a gyűjtemény is úgy néz ki, majd december 1-én meglátjuk, de úgy tudom, hogy 3 munkatársal számolhatunk egészen április végéig, és úgy gondolom, hiszen magában a felhívásban is szerepelt, hogyha például ugye itt képzett emberekről beszélünk, akár csak egyikőjüket rá tudjuk állítani arra ebben az első időszakban, hogy ebben a munkában, a felmerülő ötletekben segítsen ennek az alapnak a megteremtésében egy lista, egy már látható forma, ami mindig hozza az új ötleteket a megteremtésében, akkor elindulunk egy olyan úton, ami folyamatos gondozással fenntartható és tovább bővíthető. Bocsánat, Kardos Gáborba belefolytattam az előbb egy kérdéssel. Nem erről van szó, itt mind a ketten beszélgetni, és hogy minden hárman beszélgettünk, és számomra nagyon fontos témáról. Tehát én őszinte örömmel és nagy megtiszteltetésnek tartottam, és vettem, hogy az eddigi munkám elismeréseként is értékeltem, hogy ennek a bizottságnak a vezetője lehetek, hiszen igaz, hogy a bizottság hivatalosan 3 főből áll, hiszen azt még nem mondtuk, hogy a bizottság meghatározása az a testületi döntéstől függött, hiszen pont a rendelkezésen, tehát lehetett volna 5 fős, 6 fős, 7 fős. Testület úgy döntött, hogy 3 fős bizottság lesz, és Pádi Tamás doktor úr került be a Peszentibre avatott ismerőjeként még a bizottságba. Van egy 3 tagú bizottság, ami nem azt jelenti, hogy ez a 3 tag, ez 3 tag. Ez azt jelenti, hogy nagyon komoly lehetőségünk van arra, hogy a rendeleti rendelkezésekben is megfogalmazottak szerint, és a helyi igényeknek megfelelően is, hiszen itt rengeteg helyi történész van, fantasztikus emberek dolgoznak itt, bevonjunk a munkába. És bár a szövegkörnyezet, a törvényi környezet, rendelkezés, kormányrendeleti környezet meghatározza a 7-8 kategóriát, amelyben elképzelték, hogy az országos nemzeti értéktár hogyan álljon össze, hiszen azért valamilyen keretet kell szabni, hogy mi hova csoportosítsuk, milyen tematika szerint dolgozunk. Egy ilyen feladatnak az első lépcsője, hogy meghatározzon a kereteket, hiszen szanaszét mindenki a saját lelke, tudása, a szakmai felkészültsége szerint kezdene el dolgozni, tehát kell egy keretet szabni. Ezen belül én úgy gondolom, hogy ettől függetlenül szabad kezünk van. Részben az, hogy milyen szakmai segítséget kérünk, kiket fogunk meghívni, milyen felületeket használunk fel a figyelemfelkeltéssel, legyen az éppen itt most, ahogy beszélgetünk, legyen egy felhívás a Városkép újságba, legyen egy szóróanyag, legyen egy idegenforgalmi, turisztikai jellegű bemutatkozás. Mondok rá egy példát, Zsuzsa már itt említette, ugye, hogy itt olyan henteri örök is őrződtek meg, tehát nem csak épített örökségről beszélhetünk, hanem kulturális örökségről beszélhetünk, hanem természetes élő környezetről is az anyag is beszél erről, tehát fasorokról például, tehát a régi Bókai kertvárosban csodálatos fasorok voltak, mert eleink azok így ültettek, így képzelték el a környezetüket, gyönyörűen megtervezve. Legyen az épített környezet, vagy pedig ültetett környezet, tehát erre gondosan ügyeltek, legyenek azok parkok, közterek. De nem csak ebből áll, hanem abból áll, hogy itt 40-50 éven keresztül bizonyos okok miatt, adott helyzet miatt nem igen beszélgettek az emberek, nem igen tárulkoztak ki, nem igazán mutatták meg mindazokat az értékeket, amik családjuk birtokában vagy személyes gyűjtés okán felhalmozottak a falakon, lakásokon, falain belül, házak falain belül. Mit értek ez alatt? Kicsit hasonlít, amit Zsuzsa mond, ugye, ismerek olyan családokat, nem is keveset, ahol nagyon szívesen azt mondanák, hogy most akkor beszélgessünk el. Tehát itt mondjuk nagyon nagy lehetőséget látok például a kerületünk iskoláinak, hiszen egy iskolaváros is tulajdonképpen ez a hatalmas város, rengeteg fiatalt meg tudnánk mozgatni, meg tudnánk nyerni az ügynek, hol éltek, milyen nagyszüleitek, szüleitek, dédszüleitek, hát itt generációk nőttek, 4-5-6 generáció már ismert és tudott. Például a Bókai iskolában már 4. generáció jár ugyanabba a padba, szinte ugyanabba, idézőjelben mondva, ugyanabba a padba ül. Szeretném, ha bemutatnák ezt a környezetet. Ebből mi következik, hogy bevonhatnánk a fiatalokat, mondjuk, megismertetjük velük a környezetüket, természetesen szakmai keretek között, megmondjuk a szempontokat. Tollpapírt szervez a Magnó, és hogyha engedik
a lakosok, vagy engedik a civil szervezetek, akkor rögzítik ezeket az anyagokat, fotózzák, hogyan is mondta, videózzák is, ha ön természetesen cím és egyéb nélkül. Mert ezeket az értékeket, aminteket megőriztek, meg kell tudnunk mutatni. És éppen ezért volt már korábban is törekvés arra, hogy a költségvetésben próbáljunk elkülöníteni forintokat, tehát sorokat elkülöníteni. Itt a rendelkezésre álló szakmai anyag és szervezeti háttér jelzi, hogy a Kondor villaművelődési ház felé, mondjuk így egy kicsit rövidítve, kerül majd ez az anyagi forrás, amivel rendelkezhetünk, legyen az tárgyi, vagy adminisztrációs, vagy esetleg pénzügyi forrás, hogy meghívhatunk esetleg vendégeket. Nagyon reménykedek benne, hogy nem mondok rosszat most, és rajtam számon kérhetőt, mert forintot Isten ments nem merek mondani, de az bizonyos, hogy valószínűleg egy sor be fog kerülni a költségvetésbe. Tehát is egy apróságot még Zsuzsával idestova nem mondom, hogy ez annyira újszerű volt, hiszen már korábban is volt, de hát 2011 óta bizony nagyon sok helytölteti sétát vezettünk le, és úgy gondolkozunk, hogy mondjuk DVD-n kiadjuk például, akkor ez egy csodálatos kuriózuma lehetne a 18. kerületnek, rengeteg szakkönyv van, rengeteg fantasztikus anyag készült. De miért ne adjuk oda a közönségnek, még DVD formában rárakja a térképen, és végigjárja mindazt a kulturális csemegétvel fűszerezett utat, amit mi már bejártunk ismerősökkel. Tehát amikor ide megérkeznek a kerületbe, akkor a kezükbe tudjuk adni fogadásokon esetleg ajándékként, mint a gyönyörű például az egyházi létesítményeinkről, templomainkról, imahelyeinkről, keresztjeinkről, például gyönyörű könyv készült nem is olyan régen. És ugye arra gondolok, hogy Szentendréről tudom, hogy célzottan oda megyek, és nagyjából tudom, mit fogok ott kapni. 18. kerületben a honlapja gyönyörű, a kerületek között az ég legjobb. De ott meg tudnánk jelentetni egy sort, egy gördülő sávval, benne a tematikusan meg feltöltött anyaggal, akkor azért kicsikét közelebb tudnánk hozni a nagy közönség felé a 18. kerületet. Látogassatok ide, és őrizzük meg az örökséget. Hát nagy lehetőségek előtt áll a kerület. Annyit mondjunk el akkor még zárásképpen, hogy hogyan tudják felvenni önökkel a kapcsolatot azok, akik esetleg tudnak ilyen értékről a közelükben, vagy a saját tulajdonukban természetesen. Hát én úgy gondolom, hogy legegyszerűbben a gyűjtemény e-mail címén, illetve valós címén, kiállítóhelyén, tehát aki még az internettel nem ennyire fertőződött meg, telefonszámain, ha beírják a keresőbe, vagy akár csak felcsapják a Városkép újságot, akkor itt minden elérhetőségünk megtalálható. Én ezt ajánlom, mondom, szívesen nyújtunk segítséget, remélem, hogy azért vagy idén, vagy jövő év elején lesz már egy ülés, hogy kitaláljuk, illetve ezek a felhívások mindenképpen megszülethessenek, és tehát, hogy nem csak egyéni tehát egyének jelentkezhetnek. Én úgy gondolom, hogy közösségek, szervezetek gondolhatják úgy, hogy ők már tudnak, akár listát is tudnak adni, segítsék a munkánkat, dolgozzunk együtt. Köszönöm, hogy beszélgettünk. Köszönjük a lehetőséget.